A Mannavita koncentrált méhpempőport bárhova magával viheti, mert nem kell hűteni. Könnyen bele lehet keverni bármilyen ételbe vagy italba. Az íze nem olyan intenzív, így azok is könnyebben fogyasztják, akik egyébként nem szeretik a friss méhpempő ízét. A méhpempő az egyik legkoncentráltabb természetes szupereledel, immunerősítéshez, méregtelenítéshez, fáradtság ellen, memória és koncentráció növeléshez, a hormonrendszer kiegyensúlyozásához, továbbá a belső szervek működésének javításához.